Van! Úgy van! Vágod, megyek, és egy csíkot húzok magam után. Kurva jó. Tergázget. Gyere ide, Zó. Nézd, mit kapsz tőlem. Gyere, egy kis ajándék. Faszom, miért mész el onnan? Úgy van! Nem akarsz rám dobni egy Hitler... Fasz. Kérésed számomra parancs. Ó, faszom, ó, faszom! Na várj egy picit, most megjött az idő. Kísérjél el. Gyere, Zolka! De nem szabad oda nézni. Gyerekeci, hova küldöd? Na majd a bávisukra. Hagyd lőjek már bele abba a szarba. Miért régek? Au, au, au. Hallós, akkor most oda, senki ne nézzen, mert ki fog fagyni. Vissza, vissza! Vége? Megy? Megy. Vissza a hídra! Nem, a legfelsőre. Oda megy a fent. Vissza a hídra, Zolka! Vissza, mielőtt még kifagy. Nem szabad. Jaj, nézd bele! Nézd bele! Így oldalról, így alszad. Nem szabad belenézni. Én is, de... Beküldöm az embereimet oda. Nézzétek, oda mennek az embereim. A gép szerinted túléli? Az embereim most mennek. Nézd, ott a gép. Most dobja le őket.